Igen, eltérsz, ott a sziklán le, még van egy nagy szikla, azon átmész, és ott lesz aztán egy jobbra fele, fölfele. És ott föl kell menni, föl kell mászni, és onnan majd beérsz még egy picit terembe, és ott majd meglátod a lyukat. Most tudtad-e követni? Nem, mert itt van egy baszás kamera a szemembe. Tehát várjál, jövök vissza a nagy teremből, és jobbra eltér. Tehát ott van a kereszteződés, igen. Ott eltérek jobbra. Igen. Igen, mész, átmész, lesz egy nagy szikla. Igen. Keresztül mész, utána megint jobbra, fölfele. Jobb, tehát az egész jobbra fölfele. Igen, jobbra, fölfele. De menj oda be a vízre! Ne. Az egészen én is velem. Nem tudom, melyik egy cipőt. Ó, de az objektív, be! Ez olyan, mint a... Én várjatok meg! Én is jövök, a táskát hozom. Fogja ezt a felső? Igen. És ide adod-e? Nem, hát ő az akar menni barlangba. Jössz te is? Bagolj! Ne. Bagolj, jössz te is barlangba. Ki nekem? Igen. Itt van a többi. Nem fókuszál, vagy mi az? Vidd el a léci. Na minden, menjünk a balra. Nem baj, de vigyük el. Ki az, aki visszamegy? Na várjál! Aki megy ki megy innen hegymászni? Hát ne is megyünk, csak később. Olyan zsíros lett. Tehát nem jössz a barlangba. Akkor a táskámat vigyed el, megteszem szépen. Egy cuccumot. Da, akkor Szülite. Baszki, felső testvérek vagyunk! Hát nem, megköszönjük Péter. Bozd! Várjál már! Láttad a adatot? Rágó? Nem, az a biciklizéstől.